Itt vagyok a Sony booth-nál, szerda reggel van, ott van a John, aki egyik főnöke. Aztán láttam a Yoshio Kasant is, ott vannak még egy páran. Most fejeződött be a special demo. Ezek az emberek, ezek a cégek segítettek ebben. Ezeknek a demóknak az összehozásában. Itt van még egyszer Softimár. A Monex nincs is rajta ezen. És ott az én nyuszikám. Itt jön. Mondjál valamit szépen! Ott a John Jack, meg az a színes fejű. Itt van a Softimázsos Mike hátulról. Úgy néz ki, mint egy D'Artagnan, különben előről, egész aranyos. Az aranyos Iwai-san. És ott beszélik meg a következményeket. Ott kapja meg valószínűleg Attila a Disney jegyeket, amikre nem fogunk tudni elmenni. Nem baj. Holnap este lesz valószínűleg ez a buli. Tired. I think that is John Gator. That's John Gator from the back. Hello, John. Hi. There's the GSQ. This is Yoshioka-san. This is Koike-san. Hello. These are today's show. Hi, John. People queuing up for that 10 o'clock show. This is Saoyama-san. Ohayou gozaimasu. This is the Mannix booth. Minato-chan. Saoyama-san, Attila, and John. Hi, John. Hello, baby. This is John and Cherry. Mike, Attila's room, and this is Greg. This is David Morin. Go really Attila's fast. colleague from Softimage, Montreal. Yes. Just one more day. Actually, you know what? It's just the beginning. Like, PlayStation rule. This is ILM Industrial Light and Magic. And this
is PDI where Ken Ibrahim works. I don't know where he is at the moment, and this is also Drip. Itt pedig már a konvenciós center, amint a gyülekező center. Ez ami fölmegy a nagy hídra. E-hol. Mi ott vagyunk valahol az F-nél, úgyhogy majd el kell sétálni, de inkább tennézzük. Jó pofa belső épület. Bejöttünk az éve. Ennek a különböző. Így néz ki a show 2 órával nyitás előtt. Mennyivel jobb így. Itt van a mi boothunk, vagyis a mi kiállító részlegünk. De fogunk bemenni. Ott fogunk bemenni azon az ajtón. Föl kell setupolni a dolgokat. Működjen. Vannak szilikongrafikus gép. És Origin. És így néz ki hátul. Ról belülről. Van az épületben se. Itt jön be a hideg levegő, ugye, hogy az ember tudjon dolgozni. Vannak alul a cube-ok, úgyhogy én most nekem ezt föl kell setupolnom. Itt van, belőttem a izéket, cuccokat. Mennek. És aranyosak, mert itt most pirosodik. És azt jelenti, hogy ez jó. Ezen dolgoztunk annyit a Softimage-ral meg a Manex-szal. Ugye ez az a demo, amit a Matrix-osok csináltak. Vagyis hát mi csináltunk, inkább úgy kell, hogy mondjam. Softimage segítségével. Sajnos a hang egyelőre nem jött össze, a Matrixból lett volna. Bekódoltam az összes hangeffektet, de utolsó pillanatban nem jött össze sajnos. Ez nem lett rossz. Aztán a PDI-é. Meg a PDI-nek az Ant-ből a hangyákból a demója. Ez se lett nagyon rossz. Hát, hogy igen sok karakter van. Képernyőn. És akkor ezek mennek itt izével körül, tehát egy lupolva vannak egymás után. Amikor befejezed egyik, akkor megy a másik. És kameraváltás volt. Ezt őket ide rakni, mert a légkondi annyira lehűtött a levegőt, hogy elkezdtünk becsöpögni. Azért kellett ide rakni ezt. Na így néz ki hátul. Lelassítottam a nyugodtan. Na jó. Ja, itt vannak a kiviszok. Ezek, amikről játsszuk a digitális intrókat. Ez pedig ami kint megy a bejáratnál. Az meg erről megy. Fölrakom majd a Night Shot-ot. Jobban lehet látni.
Ja. Kábel, hegyek, itt a box. Na, elkezdődött az összepakolás, és a vége van a mesélynek. Ugye pakolandus. This is madness. The madness is over. Vége van a bolondozásnak. It probably got buried. Is it not inside anywhere? No, we cleaned out here. Csak a pakolások. Cool. BTS are excellent. Hey. Tearing things down. Szedik szét a dolgokat. Oh no, John. Alright. It was good. Success. あ、いたいた。まだ生きてる。Ja, tényleg. Are you recording? Naniate, no? Right? Ah, yes. The sign. The sign. Now that it's been all signed. Alright. Signed by everyone. For the wonderful Yeah. GSQ Yeah, project. like that. Excellent. We're packing up. Na, összepakoltunk. Alakul a dolog. Lassan lehet shippingelni. Gyorsan benézünk a izébe, hogy mi maradt a színházból, vagy az előadóteremből. Már le lett szedve a tető, le lett szedve a vászon. Neki dolgozik. John. Se on pakoa minden. Hey, John. Ez is jó kiürült.